Sziasztok! Nincsen már csak fél napra való hideg élelmünk, meleg élelmünk hónapok óta nincs. A kutya fel fog falni minket, úgyhogy valószínűleg fel kell akasztanunk, vagy levetni a szikláról. Kristen, kijöttek az őrületnek a jelei. Kérlek, segítsetek! Itt vagyok bezárva ezzel a két őrült állattal! Megmossuk! Amikor elindultunk 55 percre Székesfehérvártól, nem gondoltam, hogy soha többet eladom.